videót. A notebook.hu támogatta. Támogatta. Na hát szevasztok srácok, itt vagyunk Leóval, Szaúd-Arábia, szevasz Leó. Hello. Na mi a helyzet, Leó? Hogy vagy? Jól vagyok, köszönöm. Vártad szépen, várom a kihívást. Nem. Nem vártad ezt nem. a futamot. Na figyelj. Nem. Az a helyzet, hogy most nem tudom hány kör üzemanyagot kéne belerakni. 3-3? Inkább legyen 2 gyors kör, 4. 4. Inkább 4. 3-3 gyerekek. Na, hát itt vagyunk a második futamon az évben, srácok. Elég viszont. Jól sikerült az előző, aki nem látta, az Leó csatornáján is meg tudja nézni az ő szemszögéből, és nálam is, hogyha esetleg szeretnétek így egyben követni. Leó, hogy állunk tabella ügyileg? Ja, jót kérdeztem, ugye? Voltam most felkészülve. Nem, 25 ponttal vezeted most a VB-t, ugye 18 ponttal vagyok a második, Verstappen 15-tel a harmadik. És a konstruktőrben ugye a Ferrari 27 ponttal vezet, a Mercedes 18 és a Red Bull pedig 15-tel. Igen, szóval abszolút egymás mellett megyünk. Úgyhogy mit hoz ez a futam? Ez egy nagyon jó kérdés ebből a szempontból, mert akár még bármi lehet, úgyhogy hát menjünk, aztán akkor fussuk a körjeinket tulajdonképpen. Így van. No, hát akkor azt mondja, hogy Hadlepre tesszük mindjárt az RS-t. És akkor utcu neki. Hajrá, Leó! Hajrá, jövök én is. Hú, de jó, hogy nem jössz olyan közel, nem húzok neked szélárnyékot. Nem. Azt hiszem, hogy viszont el kell engednem a csapattársam, a szólt Totó. Oké. Azonnal szólt, hogy Hamilton mindenképpen. Igen. Hamilton is behind you. Please let him go. Oké. Okay. Copy that. Fú, nagyon... ebben az első szektorban nem nagyon tudok beszélni, mert... ez nekem nagyon koncentrálós. Igen. De ugye ez általában mindig biztonsági kör nekünk így az első. De aztán nehogy egy túl jót menjünk. Nem, egyébként igen. Érzem, hogy nem az igazi. 32 eleje volt, amit figyelnünk kell. Most mentek 31.6-ot. Aha. De egy 32 elejében már azért én azt mondanám, hogy oké. Okay. Megkocoltam a falat, Leo. Na baszki. Nem tudom, hogy most mi van. Tudod, mert ilyenkor nem írja ki, de múltkor is ez volt az ilyen igen. futamon. Igen. Aha, igen. Úgy ugyanúgy letörhetett. Mert ugyanúgy szar befordulni. Szárnyvéglap, akkor igen. Mindegy, most már. Jó, hát ez egy 3/10-es hátrány. 3/10-es hátrány, nem baj, első körnek ez most így jó. És akkor takarodunk vissza, javítsák meg. Na, akkor friss soft. Hát időben 1:31.6-ot is mennek már. Ettől mi úgy vagyunk elmaradva, kedves Leó, hogy 6/10-re. Úgyhogy zsatar. Azt a mindenit, bizony. Már 6/10. Lejjebb veszem az üzemanyagot. Ja, nem tudom, pár felmével. Jó, köszönöm. Azt a mindenit. Neked a utolsó szektorba ment el, gondolom az a kocs után volt. Hát egy ilyen 7/10. Azt a mindenit. Meg lehetne a pól, mert 6/16. Hát ja. Ez pólus idő lett volna. Pólus. Pólus. Ú, itt nagyon okosan kell gépészkedni közben, mert... igen. Hát már megint oda kocsoltam. Most nem tudom, nem tört le. Az a baj, nem látok rá kívülről. Igen. Már megint! Csabi van, Leo? Na mindegy. Gyors kör.
Ajajaj, nagy hanyatlásban vagyok most. Mi lesz itt a futamon? Hát, 25 kör. Vagy 15-dik. Még van időd, az a jó. Bizony. De jó körön vagyok, Leo. Akkor semmi gond. Nagyon jó körön. Zene füleidnek, mi? Igen. Ne, most nekem is jó. Nem panaszkodok, sikerült jól az első szektor most átfűzni. Gyerünk, ha ezt befejezzük, az nagy idő. Ú, de közel volt. Boom! 31-1. Yes! Jó! Hála a jó Istennek! Az boom! Az boom? Nem tudom, mennyire vagyok a másodiktól. 4/10. Az akkor tényleg boom! Az boom? Ezt nagyon éreztem most, ez jó volt, ez tetszett. Na, jó van, végre. Meglátjuk, még mi lesz, srácok, mi már nem megyünk ki, ez fix. Na mi lesz a Tactics, Leo? Megyek. 4/10 vagy kereken tőlem, 4/6 Cunoda. 4/7 Hamilton, 4/8 Alonso. Hát itt még azért lehet javítás. Én most nyomom, mint a pokol. Ja, helyes, nyomjad neki. Volt egy ilyen töltőköröm, vagy hogy hívják. Mm-hmm. Az első szektor a Leónak nagyon jó. 3/10 jobb, mint az enyém. Nagyon kevés, nem biztos, hogy bebírom fejezni. 0.64 üzemanyag. De, megy az, gyerünk. Na Leo, be tudod fejezni? Be... éppen. 28-3, ez lehet pole lesz. Na, mennyi? Nem látom. 65 000, Leo. 65 000! Különbség. Úristen. Azt a mindenit. Kaptam 3/10 az első szektorban. Igen, mert mondtam neked már, hogy a practice-en is nekem az első szektor az oké, ott aha, szépen átfűzöm. Viszont az utolsóban te 4-et kaptál. Aha, na ez, nekem ott a gyenge pont, az uh-huh. Az Achilles pontom, igen, az utolsó. Na mi a vége? Alonso, mintha bejött volna a negyedikre. Yes! 2/10 van Cunoda tőled. Akkor csak javított a végén. 3 Alonso. 4 Vettel. Hát ászor. Most lehet kicsit, de egyébként nem, mert a teszteken néztük, és abszolút nem ezek az idők voltak. Mármint, hogy akkor úgymond sokkal közelebb voltak hozzánk. Tehát igen. Akkor valahol nem is tudom, 6. helyen voltam a Van Chaton, vagy hol, te meg 10. Igen. Na mindegy, a helyzet az, hogy egyelőre így nézünk akkor ki. 1-2-ből indulunk, Leo. És a VB-ben is 1-2-ben vagyunk, tehát azért... Igen. Na. Igen. Ez abszolút egy kiállás. És neked hányadikban kell cserélned? 10. 10. Nekem is, viszont nekem kicsi... Ja, de nekem kicsit jobbak lesznek a gumiaim. Szedik. Ugye? Nézzük azért mondjuk egy ennyi üzemanyaggal, oké. És akkor abszolút... jó. Hát srácok, ez a Tactics. Aztán akkor majd meglátjuk, hogy azért pontosan hol megyünk ki. Hú, gyerekek. De jó lesz. Hát
Itt van Leónka mögöttünk. Jaj, de itt van. Jaj, de itt van. Hop, hop. Mi lesz itt, te jó Isten? Mindenki, az egész mezőny szofton indul egyébként. Igen? Nincs taktics, mindenki szoft. Kérdés, ki lesz az első barom, aki hardokra fog váltani? Igen. Igen, aki picit hamarabb jön ki szoftal, az biztos, hogy hardot rak fel. Igen. Sűha. Azt hiszem, hogy Alonso megelőzte a felvezető körül Cunodát. Az jó. Mondjuk felvezető lehet előzni. Mármint a játékban. Játékban, igen. Srácok, szurkoljatok nagyon nekünk. 1-2-ben vagyunk a VB-n, 1-2-ben jövünk itt is. Én ezt tavaly megnyertem. Igen. Csak pont visszanéztük. Baromi közel vannak a... Leo, gyere egy kicsit ide mellém, légy szíves. Át tudsz nézni hozzám? Azt a szárnyvéglapomat meg tudod nézni? Nincsen semmi. Nincs semmi? Nincs, mert felvezetőkörön akár bele is rongyolsz a falba. Jajó. Nincs semmi. Nyilván, ahogy mondtam, hogy baromi közel vannak, neki koccattam a falnak, ugye? Nem, itt lehet. Lehet, a felvezetőn még lehet. Jó van. Na, szóval ettől tartok. Én tavaly is ez volt a probléma, hogy a szárnyvéglapom tört. De azt észreveszi az ember, és azon, aki kell menni, mert itt pillanatok alatt az hatalmas hátrány. Hatalmas hátrány. A gyors kanyarok miatt, igen. Igen. Na, hajrá, figyeld, Leo lemarad egy kicsit, hogy hadd hűljenek a lágyaim. A szemétje. Már itt vagyunk. Már itt vagytok? Jaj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 
Hát Leo, az első kanyarban nagyon kell figyelnünk. De nagyon abszolút nyílt sisak, tehát... ha úgy érzed, beteszed. Ennyi, csak hát ugye nem biztos, hogy a fizika is azt mondja, hogy... Úgyhogy óvatos, a 22 futam van még, de hát akkor is. Akkor is, hát ezért figyelj. Itt... bármi lehet. Gyerünk. Gyerünk. Most 5 másodperc kus. Srácok. Jó volt a rajt. Dübögtetnek. Hallottam. Cuni. Ott volt Cunoda melletted nagyon. Jó, ez nekem jól jött ki nagyon. Cunoda meg is előzte Leót. Igen, inkább hadd menjen, mert utána sérülés minden nem szabad. Aha. Nagyon erőszakos volt a japán gyerek. Hop-hop. Mondjuk azt még nem láttuk, hogy versenytempóban milyenek lesznek. Igen. Az biztos, hogy ezekre a lágyakra most nagyon kell vigyázni. Hát a 10. körig legalább. Azért. 10 kör light, 15 medium, és ennyi. Ha valami balúsul el, akkor meg hard. Igen. Itt van Cunoda, hallod? Mögöttem 3/10-re. Igen, az azon mondom, szinte letolt a pályáról. Basszus, ezek lehet, hogy izén tök jók lesznek. Hallod? A sülye itt ment el mellettem. Kivéve? Igen. Igen. Mi a szar? Mi a szar? Egy picit már lemaradt. Nem tudom, a gyerek most valamit evett. Jesszusom! Jó, na gyerünk! Próbáljuk elkapni Cunodát. Nem akarok annyira sokat szélárnyékba menni. Én nem tudom, mit evett a gyerek. Agresszív okay. Is volt. Nagyon. Abszolút. Az baj.
Basszus, én meg itt nézem a statokat. Ezt közben majdnem belementem. Itt az első szektorban nem szabad. Igen, itt nem fogom többet. Közben Leo is jön 8-10-re. Igen. Fernando mögöttem szintén ugyanannyi. Szép ki... Hát így, ugye itt nem lesznek nagy különbségek, mert az időmérőn is 1-2 tized volt, de hallod, nagyon elment Cunoda, mi van vele? Nagyon megy a gyerek. Hogy fogom én azt utolérni? Végén lehet kiesik majd a motor probléma miatt. De nem kopnak szarra ezek a lágyak? De. Hűha. Ő tudja, én azért annyira nem akarom neki nyomni. Nagyon megjött Fernando, nagyon-nagyon megjött. Hop-hop, látom! Nem jó a versenytempom, srácok. Valamit ki kéne találni. Először is egy kicsit meg kell nyugodni. Egy hattal mentem rosszabbat, mint Cunoda. Én 7 tizeddel. Brutális, mit nyom a csávó. 7 tizedet kaptam tőle. Uh-huh. Basszus! Én utánad mentem. Hop-hop! Na, hogy azt higgyétek, hogy ebből előnyöm származott. Totál belassultam. Be, meg koszos lesz a gumi is, tehát. Rosszabb lesz a következő kanyarba tőle a tapadás. 2 másodperce van már Cunoda, mit akarsz? Mhm. Uh-huh. Egy, 9. 2 másodperc. Hát ezt hogy érem én utol? Hát maximum a boxba majd. Én nem tudom elképzelni, hogy ő a 10. körig fogja így bírni ezzel a tempóval. Hát ez igen, tehát lesz szerintem is egy visszaesés. Ajaj, Fernando, ne! De... Oké, menj. Ezt hamar elengedted. Igen, mert akkor a DRS különbség, tehát akkor a sebesség különbség volt a DRS miatt, hogy esélytelen volt, ami ellene. De most vissza tudunk támadni. Na. Oda néz. Na, nem fog kimenni. Bolond ez a gyerek itt előttem. Fixen nem fog a 10. körig itt bohóckodni. Szerintem se. Már most érzem a gumikon. Az csak egy gyorsat mentem. Hány százalékosak? 20. Mondjuk akkor azért még én kelhetem neki. Nekem 19. 19? Mm. Csak Leo, tudod mi van már megint? Abban a körben nem szabad kimenni. Mindenki ki fog jönni. Igen. Ne. De. Jó, na majd meglátjuk. 2-5-re Cunoda közben. Bolond az a gyerek. Jó, rátültem fel, na tudom. Látom. A rohadt életbe. Vesíve megy a fiú. Na. Hallod, és nekem volt DRS-em! Igen, a külső lecsúszás miatt. Ráküdtem minden, DRS-t, ERS-t, mindent. De Cunoda 3-1! Na, ez az nice move, good job. Szerintem a DRS-nél megint el fog menni, ez ilyen oda-vissza kapok lesz. Visszaelőzted? Mhm. Ez komoly.
De neked is lesz most DRS-ed. Ma kaptam, igen. Csak ez rövid szakasz. Jó, hogy kigyorsítás, gyerünk. Nagyon jó. Így nem tud közeledni le, órám. Hú, ezt nagyon, nagyon szűken kell venni Leo ezt a kanyart. Láttad, hogy vettem? Kicsit meg is lógtam. Itt megint kapja Leo a DRS-t, úgyhogy Alonso ellenben van. De. Nem kaptam, képzeld el. Nem kaptam. Nem most, most lesz. Ja most. Igen. 4-2 Cunoda, mi van vele? Atya világ. Hú, pedig Leo, ha ezt jól előkészíted, nem mész be ilyen mélyre. Lecsúsztam. Igen. Bejöttél túl mélyre. Jó van, kopjanak csak azok a gumiuk rajtad. Fettel a negyedik. Fettel? Hallod, mindenki megjön. Meg. Ezek altattak minket izén, időmérőn. Igen. Hát de tényleg. Megint kapja a DRS-t. Igen, téged most így szépen elhúzlak. Magammal. Nem baj. Nem baj. Az jó. Ez jó, mi? Szétadod. Jó van. Jön fel, most a többiek lemaradtak egy kicsit. Fettel. Aki jön nagyon. Szerintem az egész mezőny összedolgozik ellenünk. Cunoda meg külön életet él. Hoppa dér. Ojjajaj. Aha. Fettel. Látom. Jaj ne. Na mi van, nem mertek? Ja de. Nagyon-nagyon szűken mentem. Leo, enyém a DRS, köszönöm. A francba. Hop-hop. Hú, de hagytam helyet. Ah! Ah, ugyanúgy. Átjöttem én is. Egyébként lesz változtatva a pályán hétvégére, és szerintem lehet, hogy pont ezek a sikánok is meg lesznek egy kicsit variálva, lesz szélesítve lesznek egy picit. Én shoulder ágyat tennék be. Akkor mondjuk vicces lenni. Akkor nem mennénk bele ott. Ú, nagyon jön Vettel is. Hát szerintem hárman megyünk egymás mellett. De jön Hamilton is, meg Alonso is. Basz. Dús. Ki? Hop-hop. Mi lesz itt? Jaj, mit akarsz? Jézusom. Az jó lesz nekem most Vettel, köszönöm. De nem érem utol. Jó, ez csak minimál DRS. Előkészítem az előzést. Figyeld, Leo. Figyeld. Most mindent rá. Hiába. Patrik bácsi nem ma kezdte. Csak tudni is kéne megállni, igaz? A breaking point. Az. Cunoda mindeközben 5,5 másodpercre, igaz? Az szép. Hát ez... bolond. Ú, már szóltam mérnök, hogy a grip level már most azért kezd alacsony lenni. 35%. Mi a szar? Basszus.
Kéne innom egy kortyot. Majd a boxba. Kicsit kapar a torkom, srácok. Következő DRS-re beadjuk ezt a Fettel témát, vagy lehet csak megint előkészítjük, és megint a célegyenesbe megyünk rá. Igazából csak húzzon magával, nekem most az a lényeg. Na azt mondja, hop-hop, hogy 20. helyre jövünk még mindig vissza, Leo. Igen, nagyon közel van. Nagyon közel van mindenki. Nézzük, valaki megy a pitbe. Nincs meg, nincs meg. Nem. Az... Itt van mellettem a gyerek. Basszus. Jézusom. Igen, srácok, ilyenkor szándékosan megyek le a pályáról, mert pöcsöm se tudja, hogy mennyi helyet hagy. Egyet elhozom, hogy sem írtad is. Kapjátok be! Hát mi van már itt? Itt? Racse. Az. Ajajajajajaj. Somebody tell him to give it to me. Move! Steering wheel. Aha. Érdekes. Jó. Még egy kis húzás, gyerünk. Aztán pedig... Storm van. Most olyan van. Zedikbe? Kilencedikbe. Szunoda is. Szuni is bejött. Azért, mert itt a következőben mindenki, mindenki fog jönni. És már 2,2-t veszítettem, vagy mennyit. Úgyhogy lehet, hogy most ez így egy nyugis, de most egy nagyon gyors felvezető kéne. Igen. Csak azért vigyázni kell, mert ezek közepesek. Igen, és kell neki, vagy egy-két kör, mire normálisan. 8 hétre vagyok Mazepintől, nézzük. Igen, csak én már versenytempóval fogok jönni, amikor ti cseréltek. Igen, pont felmelegszik addig. 40%-os. 7-8 Mazepin. Három. Hallott, Tsunoda hárdat tett fel. Azt a mindenit. Hoppá. Neki van igaza? Csak nem. Szerintem sem. 15 körre, úgyhogy 10-et mentünk izén. Softon. Ja. Verső használt softon. Na, itt van? Á, jön be mindenki, nem jöhetek be, basz. Én mondtam, Leo. Én mondtam. Befele. Mindenki jön befele. Mindenki jön befele. Az egész pitben ben van. Ezt mondtam. Ezt akartam én kivédeni. Fettel elé jöttem. Rész siker. Elé vágás. Tsunoda a 6-9-re, az teljesen külön életet él. Nem is értem. Az ki.
Na jó, rá kéne kapcsolni, mert Cunoda már 7 másodpercre van. Turbo Patrick vajon előjön-e? Emiatt onnan 1-2-ből megyünk, csak én most kibaszok vele, mert bejövök. És szerintem ő is velem együtt fog. Mi volt ez? Valaki kicsúszott? Ja, egyszer jött be a két merci. Double stack, gyerekek! Jó, Istenem! Csak az nem úgy megy az a double stack, ahogy azok gondolják. Basszus, nem. Nagyon nem szegény meg. Na, állózó van köztünk. Itt mentek. Aha. Olyan sokat nem is veszítettél. Nem, azt akarom, hogy egy pozíciót. Daniel Ricciardo is out of the race. De nem csak Alonso, Vettel is. Csak nekem még, ahogy mondtad, még ezt a gumit be kéne. Egy kicsit forralni. Bizony. Én nagyon nagyot csatázok közben Vettel-le körre-körre. Hát tényleg, ami Vettel is köztünk van. Igen, bizony. Igen, igen, igen. Igen. Valamit ki kéne találnom, és soha nem érem utolcsorodát. Igen, Cuni nagyon meglépett. És ezt fogjuk játszani? Yellow flag. Igen. A hülye, hát normális vagy. Hát akkor nem lehet előzni most. Pedig Vettel itt előzött. Ezt én nem értem. Előzni mégis lehet Vettel, de most én meg visszaelőzlek. De ennek mi értelme van? Neki mentem Alonsónak. Ajaj. Basszus Leo! Nagyon? Vehicle condition. Nem, nincsen izé, nincs probléma. Nincs probléma a kocsival, lepattantam róla egyébként, beraktam az elejét, az volt a baj. Az első kanyarban nem kellett volna is. Lefordított, viszont nem sérült a kocsi. Na, az jó. Megkaptam a barátodat. Nézd meg! Hát hallod, én meg a menübe lépek be kanyar közben. Úristen. Ezt ott hirtelen elmegy, és ezt még belépek oda is, hogy mi az állás, hát hülyét kapok. Meg kell nézni a részdirektort, persze. Azt. Én még itt kormányzom a semmit. Leclerc barátod itt van mögöttem. Ajaj. Legyen is, legyen is. Megint Vettel, jó, gyere. De elmentetek. Mondjuk annyira nem. Hopp, Mick Schumacher. Out of the race. Második kieső. Duni tényleg ilyen 7-re van. Most 5-4-re van tőlem. Jó, oké. 5-2. Lassú vissza. Meg ő hardokon van, úgy kell ám nézni. Ja, igen, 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 igen. Baszki. És nagyon... 4-8. Ajaj, mi történt Cunodával? A gumi. Az lehet. 5-1. Alonsói eddig a leggyorsabb körül, a 20 pontos.
Hát nem tudom ebből mi lesz még. Mert most itt Fettelek egyik körbe ő, tehát na mindegy. Oda-vissza megy, adon kapok. Itt már figyelj, le is veszem az ERS-t, mennyi? Azért nem mindkettene! Alonso is jönne már! Igen. Hagyd a helyet! Köszönöm! Gyerünk, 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 legyen meg Fettelhe! Enyém az új pont. Vagy a plusz pont. Eloroztam. Szép! Atya világ, miket meccselünk mi. Az nekem jó, mert utolérlek vissza titeket. Ez a baj Cunodának is nagyon jó. Basszus, majdnem lefejeltem a falat. Fettel 8-10, nem tudom kitenni izéből, hallod? Raj, már igen, neki mentünk. Nem tudom kitenni egy másodpercre. Aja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 j
baj, most Alonso is nagyon vele tart. Igen. Ami nekem nem túl jó. Ó, basszus, már megint mindketten elmentek, hallod? És még egymást is csesztetik. Látom. Oda vagy kényszerítve. Oké. Okay. Jézusom, ti mit műveltek itt most már? Eddig ezt csak izé Fettelet csináltam, most már mind a hárman. Benne vagyunk. Gyönyörű. Gyönyörű. És már visszacsatlakoztam. Ojojojojojojoj, nagyon lecsúsztam. Az a baj, így még nem közeledünk Cunodára sem. Na, ötre van még mindig. Mit akarsz ott, Fettel? Bazd ki azt a pöcskeszörűt, ha nekem jött! Te f... az! Ha megesztlek! Csak érjelek utol az anyád úristenit! Megy meg Fernando! Húzzál innen, Fernando! Úgyse hagyok helyet! Nagyon megy! Nagyon! Jobbról, balról, balról, jobbról! Elment. Még annyira nem. Mit csináltak? Belülről támad. Nincs esélye, mert nekem is van DRS-em. És Fettel? Ne dübögjé! Ne dübögj! Az anyád úristenit! Jaj! Ilyen pofont adott. Lenyírváljuk ezeket a gumikat nagyon. Csak közeledünk, közeledünk, közeledünk. Semmi gond. Látom, te is megelőzted Alonsót. Igen, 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 igen. DRS-sel megvolt. Na jó, de akkor visszaértél igazából. Igen, igen, mert annyira elszórakoztatok, hogy sikerült visszajönni. Hát volt két tiszta köröm, mert nem volt előttem senki. Aha. Fú, te.
Csak közeledünk szépen, ügyesen, okosan. Nagyon jó. És akkor előkészítjük az előzést. Megjött Leclerc. Az még kellett nekünk ide. Igen. El kéne lépnem valahogy. Csak hogy a jó Istenbe? Fingom nincsen. Hoppá! Ez az! Nincs DRS-e! De, nyitotta. Nyitotta? Aha, nyitotta. Az baj. Majd itt kíváncsi leszek. Gyerünk! Pedig 1,1-re van fixen. Most. 1,3, 1,4. Egy három, már most aztán biztos nem nyitja. Nem, most nem nyitotta. Azért mondom. Így. Koccantam egy picit. Ez még belefér. Szerintem is. Na fette, most én jövök. It's my time. Basszus, nincs meg a legjobb idő. Áááá! Jó, van, szórakozzatok csak. Egyből megvolt, nagyon jó. Igen, itt az egyenesben megvolt. 3-6-ra van Cunoda. Leo, el kell kapnom. Gyorsan fel kéne zárkóznom Cunodára, hogy legyen DRS-em Leo ellen. Nem tudok, egyszerűen nem tudok olyan jó tempót menni. Hogy elkapjalak. Az egyesbe. Hát. Max, ott tudok zárkózni, de utána jön a hármas, és az... ott vége. Semmi gond, Leo. Elfogadom. Agreed. Figyelj, 3-1-re van Cunoda. Hardokon. Valószínűleg azok azért már nem túl jók. Még nem, mint a nekünk már ilyen túl jó lenne ez a közepes. Igen, igen, ezt akartam mondani. Főleg a nagy megkímélésekből semmi nem lett. Ja. Hoppa. Leo közeledik. Igen, a DRS miatt most. Na, Leo! Jó van. 5 kör. Ó, basszus, az még nagyon sok. 2-6-ra van Cunoda. Látom. Már te is látod? Igen, hogy itt kanyarodik. Hát elkapható. De úgy néz ki, neki jobban fogynak a gumiai, mint nekünk. Mert... kb. 5 másodpercet dobott el az elmúlt néhány körben. Csak kérdés, a Leo megelőzze addigra, amire utolérem. Vagy nem. Nagy csata ez itt! Azt akartam, hogy megint egymásra találtunk. Igen. Megint öttizedes móka lesz. Nyolcra van, az most azért eléggé biztonságos. Kicsit visszatöltjük az RS-t.
Igen, most nagyon közel van basszus, mert én itt töltögettem. Basszus. Apa, mi történt, Leo? Rossz volt a szív. Mondjuk úgy, hogy túlszaladtunk. Csak az a baj, ez nem lenne elég, hogy csak 3 pontot tudnék hozni rajtad a 7 helyed. Basszus. Állítsd éresen. Há, hogy lenne? Még az is kell. Minden kell. Megszoktam, hogy minden körben itt DRS van. Vajon, hogy gyorsan tudok én érni a Leót. Gyerünk. Na, hogy legalább lesz DRS-ünk. Hú, de tölt vissza a Leó. Jaj, Isten! Nem szeretem ezt a szakaszt! Miért? Pedig itt ilyen bátran előzgettél engem. 5%-os RSL nem jó móka. De, jó móka. Na jó, szerintem én is töltök rajta. Igen, ettől féltem. És itt van Cunoda. Gyerünk gyorsan, 5 tized kell! Gyerünk, adjatok 5 tizedet! Milyen sokat jelent a DRS meg az ERS együtt? Igen. Itt az a célegyenesnél, az óriási. Mondjuk most azt hiszem nem ERS-eltem, csak DRS volt. Uh-huh. Basszus, meg nincs! Még 3 tized kell! Azt kéne a végéig, meg kéne csinálnom. 2 tized még. Hú! 3 kör. Azért. Két tized, gyerünk! Kell. Á, de nincs meg, 1,5 tized. 1 tized. Nincs. Basszus! Akkor viszont most aztán mindent bele. Ami a csövön kifér. Jó, Leo nem tud közeledni, hála a jó Istennek. Kis szélárnyékom van, meg egy minimális kis ERS-em. De ez most elégnek bizonyult. Igen. És itt van Cunoda, 8 tized. Nagyon jó. Szétadom. Jaj, majdnem fal. Gumijaim kinyifontak. Nekem is. Ne aggódj. Ezt a mindegy. És itt van Cunoda. Minimálisan be vagyok biztosítva Leo ellen. Leo ennek nem örül? Nem. Nagyon nem. Még 3, vagy ezen kívül még 2 kör. Úristen! Hihetetlen, hogy még mindig nem csaptuk oda, Leo. Hát az, igen. Megint csak nagyon ráesünk. ERS töltés. Azaz. És most mindent. Azaz. Yes, man. Hello, Leo!
Puszi! A életbe! A francba! Puszika! A francba! Várlak szeretettel! Ne kapkodd el! Nem akarnám! Tiéd az a leggyorsabb kör, mi? Igen. Hú! Egy ütemmel előbb tettem oda. Gyerünk! Szólod a 8-10, az baj? És ilyen szorosan mögötte Leo is. És nem hiszem, mert már megint nem sikerült a leggyorsabb. Nem! Atyaisten! Itt van Leo mögöttem! Utolsó kör! A szokásos! Utolsó kör! Ajaj, csúszkálok nagyon! Csúszkál, igen, igen, igen! Jaj! Gyerünk! Kéne még tempó, tekerjetek rá mindent a motorra. Gyerünk! Én csöndre van a... Cudi, cudi, cudi! Beleforgatott a falba, éjszaka. Nem hiszem el! Nem mondd ezt, Leo! Aj, baszki! Ne már, baszki, az utolsó körben! Igen. Aj, és még nem tudom hányan belém jöttek. Aj! Leo! Várjatok, azért gyorsan meg kéne nyerni, mielőtt itt... Nem hiszem el, Leo! Hát ez így alakul, sajnos, gyerekek. Isten! Hát szép volt egyébként, gratulálok tényleg. És pont mondtad, hogy baszki, ezen a pályán még nem mentél végig is. Nem, kb. Nem, öt, tényleg. 5 kanyar, Leo. Annyi híja volt kb. Egy picit jobban figyelhettem volna Miért Alonso van a dobogó tetején? Ezt nem értem. Mi? Gyerekek, ne mondjátok azt, hogy megint bebugzódott, mert én hülyét kapok. Mi van? 1:18-as idő, Leo. Micsoda? Mi? 10 másodperccel megvert a lóra. Igen, nem, majdnem 20-szal. Ja? Ha? Ja, a leggyorsabb kör. Az... Hát ez figyelj, ez egy... Az egy jó kanadai egyébként. De ez mi? Hát... Bug! Bogár! Hamilton az ott volt mögöttem, az olyan 9. Hát az oké, okay, hogy volt valami. Valami volt, egyébként belém robboltak kurva sokan. Várjál, visszanézzük, mit szólsz, Leo? Szép full race replay. Benyomtam. Ja, neked van olyan, nekem nincs, ugye, meg kiestem. Jó, akkor. Azt csinálom, hogy megosztom a képernyőmet neked, közben meg videóba is fog látszódni. Jó. Csak okay. Hogy mi történt, mert hogy én biztos, hogy megnyertem, de hogy lett Alonso előttem? Igen. Na akkor, srácok, nézzük. Tehát, kamerában. Itt van Leo.
Így van. Nézzük szerintem, hogy itt meccseltek. Így van. Alonso a hatodik, Leo. Így van. Hú, ez mi ez a remegés? Hát hülyét kapok. Szerintem valami új update-tel kerül bele. Látom. Igen, ilyet nem csinál. Jó, tehát itt a cucc. Megyünk. DRS zóna. Igen. És itt a DRS zóna után lesz az action. Igen. Még itt már Cunoda gondolkodik, más, hogy mi legyen. Más híven ment, igen. Nagyon más. Igen. Én is pusztam. Igen, és itt... Aha, ott szúrja be. Én nem is értem, hogy ott hogy akarta azt. Na mindegy, tehát hogy ott megtörtént az eset, és onnantól többi már csak történelem. Igen. Igen. Nézzük külsőből, mi történik. Itt vagy. És még így most jönnek a többiek. Aha. Dír. Alonso. Elment. Dír. Oda néz. Mit kapott az a... Iszé? Red Fettel. Bull. Az is. Fettel. Igen. De várja. És mindenki, oda néz mindenki, ott dír. Úristen. Tömeg baleset volt, oda néz. Jó, akkor nézzünk át Alonsóra. Oké, utolsó kör. Alonso a hatodik helyen megy, és akkor... itt lesz az action majd. Igen. Ide jól lesz ki ez az Alpine. Igen. Szóval, innentől van action. Alonso. Itt estem ki. Itt én már kiestem. Előtte Leclerc van, tehát nem is én. Dír. Alonso negyedik. Így van. Igen. Jön Alonso. Jön. Neki megy Leclercnek. Persze, hogy neki megy Leclercnek. És akkor... Ez az utolsó kanyar. Igen. Itt már örül. Látod? Itt már örül. De itt be se ért még. Ne ért élve. Átment a DRS zónán. Én értem be. És ő meg örül. Örül és elengedi a kormányt 300-nál. Így van. És örül, mert én felugrott itt a negy... Azt a mindenki. Atya Isten. Ez nagyon csúnya nagy bug. Na jó, akkor a lényeg az, Leo. Hogy akkor... Ez. Az utolsó pillanatos. Ez. De ez se, várja, mert itt meg tizediknek írja. Még egy picit visszább. Ez. Most. Ez a hivatalos. Gyerekek, na hát látjátok, ez akkor a végeredmény, valahogy csak kisilabizáltuk. Szörnyű. Na, hát ez van. Leo, én tényleg sajnálom, basszus, hogy így az utolsó kanyarok egyikében történt. Igen. Abszolút nem számítottam arra, hogy a Cunoda ott azt beszúrja. Igen. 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 Hát innen folytatjuk. Ausztráliába fogunk utazni, hogyha minden igaz. De szép lesz. És találkozunk, srácok, a következőben. Köszi, Leo, hogy itt voltál, és hát nézzétek meg Leo szemszögét is, mert érdemes lesz. Úristen, és azt a táblázatot pedig itt láthatjátok. Egyelőre így állunk, úgyhogy... Hát most 50 ponttal most egy kicsit elléptél. Igen, de azért van itt még. Van itt még bőven, mert hát még nem dobtam el egy futamon se. És hát azért tavaly is megesett ez párszor, idén is meg fog. Úgyhogy innen folytatjuk, ha tetszett, egy lájkot nyomjatok. Hello, szevasztok! Itt van a vége, videó vége, nyomjál egy lájkot, thumbs up. Itt van a Soundfield, azt hiszi végre, elkeni az alap száját. Nem érdekel, hogy mit gondolsz, mert nem volt rövid a videó. Inkább mennyi, azt osszad meg, mindenkivel, mindenhol. Nekem ez jó, neked ez tetszik, ne tagad most már, valljad be. Hogy? Ez lett a number one, a felső polcról kaptad meg. Jövessél Instán, follow, itt lesz neked a zárszó. Lehetsz te báró, lehetsz te László, csávó, fekete pártó, ey!